Van az az állapot, amikor az ember úgy érzi magát, hogy nagyon jól van, aztán vagy hirtelen, vagy fokozatosan nagyon nincs jól. Ezt szoktuk úgy nevezni, hogy egyszer fent, aztán egyszer lent. Nagyon sokan annyira megszokták már ezt az állapotot, hogy úgy gondolják, hogy ez az élet velejárója, és ez valahogy normális. Az élet már csak ilyen. Az igazság azonban az, hogy ennek pontosan meghatározható okai vannak, hogy mi történik a személy életében, amikor jól van, vagy amikor nincsen jól. Nem árulok el szerintem nagy titkot, hogyha azt mondom, hogy ez bizonyos emberektől függ, és bizonyos emberek hozzáállásától is függ a te irányodban. Hogy hogyan győzzük le az egyszer fenn, egyszer lenne állapotot. Vannak olyanok, akik megpróbálnak jót tenni, és vannak olyanok, akik a rosszra specializálódnak, és a tények és jellemvonások alapján ön felismerheti őket. Ebben a tanfolyamban meg tudod tanulni, hogy ki az, aki segít neked, és ki az, aki ellened dolgozik, és ezek a tényezők hogyan okozzák azt, hogy te egyszer fent vagy, egyszer pedig lent. Végezd el a tanfolyamot, és legyél stabil az életben.